Jó napot kívánok! Köszöntöm a kedves nézőket, ez a Kertészkedés Kezdőtnek című csatorna. Most hónapos letket fogunk ültetni. Először fel kell lazítani a talajt, majd óvatosan el kell gerebjézni, egy ülepetett magágyat kell készíteni. Ezután be kell barázdázni, de barázdát kell belehúzni, ahol tudjuk majd vetni magukat. A barázdák között kb. 5 cm távolság legyen, ezt hívjuk ugye sortávolságnak, és a magok között is 5 cm legyen. Nos, épp mivel én ezt így balkoládaba tudom megcsinálni, ezért most ezt láthatják a videón. Én egy korai legjobb retegfajtát fogok vetni. Ennek az előnye, hogy gúmolya középnagy vagy nagy, gömbölyűs, karlátvörös és putvásodásra kevésbé hajlamos. Ennek a gondozása nagyon egyszerű, mivel hónapos a ezért talajmunkát nem igényel, öntözés, hát mindig rendszeresen kell öntözni, ezzel még jobban megelőzhető a putvásodás. Ugye a vetés előtt is látható, hogy én is beöntöztem a talajt, hogy könnyebben ki tudjanak csírázni a magok. Növényvédelem nem szükséges, mivel ennek a fajtának a betegségei nem számottevőek. Szedése, mivel ez a fajta korán kifejlődik, ugye a hónapos reteg, ezért teljes kifejlődéskor szedjük. Tárolni sajnos nem tudjuk, illetve tartósítani sem, tehát frissen el kell fogyasztani. Ha nagyon arról van szó, akkor a többi gyökérzöldséghez hasonlóan tudjuk tárolni, ugye földbe be kell vermelni. Ugye most látható, kb. 5 centis távolságokat ugye húztam a balkonládába, és ebbe óvatosan elvetettem a magukat. Mivel én a panelházban lakom, ezért nekem ki kell rakjam az ablakpárkányra, és hogy ne essen le, ezért én szépen rákötöttem madzagot, és a redőnytartóhoz kötöztem oda, hogy nehogy leessen. Most ezeket a képsorokat látják a videón. Igen, de a hónapos ennek a vetése az egyik legkönnyebb kerti munka, de ügyelni kell rá, hogy elrontsuk. Nos, a vetéséről még annyit szeretnék elmondani, hogy már február végén elkezdhetjük, amikor már a fagyok már nincsenek, és mivel nagyon jól bírja a hideget, ezért nem kell neki fólia, sátor, vagy fátyolfólia, vagy valamilyen melegen tartás. Nos, ahogy a videóban közben láthatják, én már elvégeztem az ültetést, és már most kell meglocsolni. Körülbelül olyan 1 hónap alatt olyan 2 naponta, 3 naponta kell meglocsolni. Ugye itt látható pár fontos adat, ezeket elolvashatják, és ezzel segítségével tudnak majd vásárolni.